fontos, hogy az élethez, ami a születés és a halál között van testi, anyagi, durva anyagi minőségbe, ez az élethez tartozik, és ez a lélek. Jó? És a szellem, amiről itt most leginkább tanulni fogunk, és a szellemhez való kapcsolódás, megtanulása és gyakorlása, megértése a cél igazából ezzel alatt a 2 nap alatt, mert te a szellemi lényed vagy, nem az egód, nem a tested. Tehát, hogy ezt jól megértsük, ezért nagyon fontos, hogy ezt a lélekszót tisztázzuk és elhelyezzük. Én úgy gondolom, hogy most elhelyeztük, majd megértitek később, meg a táblázatot fölvezetjük. És akkor van egy másik része ugye az emberi lénységünknek, ami viszont nem él, hanem létezik. Nem tudom, hogy megvan a különbség a 2 szó, hogy élet és létezés. Amíg az élet az tólig, születéstől halálig tart, sőt fogantatástól egyébként, mert tudjuk nagyon jól, hogy amikor megfogan az embrió, megfogan az emberi test anyagi információja az anyaméhbe, még csak sejtszinten, de megfogantunk, onnantól kezdve minden emlékünk és érzésünk megvan. Tehát onnantól kezdve az asztrál test is épül, fejlődik, és a lelkünk mindenre emlékszik. Még az elménkben is ott van minden ilyen tudás, erről majd még lesz szó. És amikor meghalunk, akkor az életünk befejeződik, de ez csak az életünk, mert a létezés minősége az életeken át tart. Jó? És a szellem az a létező. Tehát ami a szellemed, ami az igazi valód, és nem a tested, lelked, vagy épp az elméd, nem az egód, az létező, és létezésben van jelen, nem pedig az életet éli. Számára nincs olyan, hogy születés vagy halál, ő az egység részeként a létezést, az örök létet éli. Jó, és itt ez a lényeg, hogy ezzel a minőségünkkel tudunk találkozni. Ezzel a minőségünkkel tudunk azonosulni. Nem csak az érzéseinkkel, nem csak a testi érzeteinkkel, vagy nem csak a gondolatainkkal, hanem ezzel a minőségünkkel tudunk találkozni, és meg lehet tanulni úgy élni, hogy ebben a minőségedben élsz. És ez azért fontos, mert ha a szellemedet megérted, hogy kicsoda, micsoda, hogy ő fényből van, hogy ő egy olyan lény, amely nagyon régóta, évmilliók óta rója az útját, egókon keresztül, leszületéseken, inkarnációkon keresztül, életeken keresztül tanult, tapasztalt, gyűjtötte a bölcsességeit, és ezeknek most is a rendelkezésére állnak, ezek most is ott vannak, minden ilyen tudás, amit valaha megélt, ott van. Ez azt jelenti, hogy a szellemed az valóban és alkalmazható módon annak a tudásnak, emlékanyagnak a birtokosa ma is. A létezésedben ott van minden életed tanulsága, ott van minden életed emléke és tudása. Na, a tudatosság pedig az lenne, hogy én minden szinten ezt az ősi nagy tudást és magát az egységgel való kapcsolódáson keresztül mindennel kapcsolatban, folyamatos kapcsolatban léve gyakorlatilag mindent tudhatok. És ezt a tudást ide, ebbe a testbe, ebbe a lélekbe, ebbe az elmébe bármikor lehozhatom. Hát ez a leglényegesebb dolog ebben az egészben, és ez lenne a tudatosság. Tehát a tudatosság nem arról szól, hogy valamiről tudok. A tudatosság nem arról szól, hogy valamiről már hallottam, meg ismerek valakit, akinek az ismerőse meg tudja csinálni. Meg ismerek valakit, akinek az egyik ismerőse mesélte, hogy van egy ismerőse, aki képes rá, hanem a tudatosság azt jelenti, hogy ezen a szellemi szinten, itt és most, ebben az életben tudok azonosulni, és amikor én ezt megtanulom, mert igen, ezt majd tanulni kell, gyakorolni kell, de amikor ezt megtanulom, akkor ezeket a képességeket a hétköznapi szinten, a hétköznapokba beépítve, a javamra és mindenki más javára tudom fordítani. Jó, ezt jelenteni a tudatosság számomra. És ez az, amiben szeretnélek titeket elvezetni. Jó, minden egyes tanfolyamunk erről szól.
lépésről lépésre persze, mert első, hogy ezt az lényegi dolgot, amit most végig fogunk ma venni elméletet, tehát már elég száraz és intenzív nap lesz, de amit ma végig veszünk, az, ha leesik, és beépíted a gondolkodásodba, az egy óriási erőrelépés lesz számodra, és holnap, amiket ma gyakorlunk, és mindazt, amiről ma szó van, azt a gyakorlatban is megtapasztaljuk, és azt viszed és gyakorlod a mindennapokba, aztán eljössz erre épülő további szemináriumokra, tanfolyamokra, akkor te is egy olyan emberré tudsz válni, és azokat a tudásokat, gyakorlatokat, tapasztalatokat, megéléseket fogod megkapni, amivel ezt a mindennapokba utána az egész életed javára tudod fordítani. És egy olyan élet, ami már így működik, az sok másik életet is fölébreszt, rendbe tesz, nem csak a sajátját. Az ilyen élet, ami így tud működni, szeretetben, erényekben, bőségben is adott esetben, illetve gyógyulásban, elfogadásban, elengedésben, szeretetben, hűségben, tisztaságban, és majd fogunk beszélni még az erényekről, az önmagában egy ilyen élet egy egész családot megváltoztat, egy család aztán egy egész közösséget változtat meg, és így tovább. Nekünk az a hitünk, és abban bízunk, ezért csináljuk egyébként ezeket a tanfolyamokat is, mert szeretnénk a világon változtatni. És szeretnénk a embereken úgy segíteni, hogy akközben, hogy ezt az utat elindulnak járni, és ezt a tudást elkezdik alkalmazni, akközben még az életük is rendeződik. Megtanulnak bevonzani, megtanulják a élet azon titkainak a fölismerését, azokat az intuitív képességeket, extra és suprasens képességeket magukévá teszik, amik utána az életben nagyon magas szinten a szellemmel kapcsolódva őket szellemi emberré, úgymond spirituális emberré teszik. És ez nem az elme szintje. Tehát az a tudás, amiről most beszéltem, nem az elmédben van. Ez a tudás nem a lelkedben van. Ez a tudás nem a testedben van. Soha nem is lesz ott. Soha nem is lesz ott. Ez a tudás mindig is a tied volt, teljességében, a minden tudás, így hívjuk, és ez egy erény. Ez a minden tudás, ez a szellemedé, a fénytestedé, amelyik ebben az inkarnációban ezt a testet, lelket és elmét teremtette, mert ebben fogja tudni majd élvezni ezt az életet, és még jobban a bölcsességet, a szeretetet és az erényeket megélni és tapasztalni. És az a lényege az egésznek, ennek a fölismeréseknek, és minden tanításnak az a lényege, és most megpróbálom nagyon röviden megfogalmazni, úgyhogy írd le nyugodtan, az a lényege, hogy az ember az egóján, a test, a lélek és az elme hármasán, az anyagon túllépve, szellemi emberként képes az örök fény lényével, és azon keresztül a kollektív tudattal, a teremtéssel, magával, az egységgel, az univerzummal, ha úgy tetszik, tudatosodni, ezeken a tudatszinteken működni, és ebben a valóságban, ebben a tudatszintben, a szellemben az azonosuló, tehát a szellemi ember képes bármit megteremteni. Az egészségét, a boldogságát, a szeretetet, képes megteremteni bármilyen anyagi dolgot is, és ami a legfontosabb, képes részévé válni a teremtés óriási, univerzális folyamának, és ebben a minőségében önmagában már az, aki erre eljut, az képes magán a világon is változtatni. Ez tulajdonképpen a boldogság. És ebben minden ember útja más. Ebben minden ember útja egy kicsit saját. Ez a jó hír, nem egyenrendről van szó, ami azért fontos, mert nem kell senkit utánoznod, nem függsz ebben senkitől, tehát teljesen szabad leszel, és itt a szabadságon nagy hangsúly van, mert ez is egy fontos erény, és sokan még nem értik. Az az ember, aki boldog, az a saját útját járja, az a helyes úton jár, nem a jó vagy a rossz úton, hanem a helyes úton, és az az ember, aki ezt megéli, mert megtanulja, az az ember
boldog. Az az ember a helyén van, és aki a helyén van, annak minden megadatik. Minden. De ki is valójában ez a minőséged? Nem tudom, gondolkodtál-e azon valaha, hogy te a tested vagy-e? Gondold végig, hogy mondjuk. Azt mondjuk, hogy az én testem. Igaz? Olyan, mint azt mondom, hogy az én órám, az én kabátom, de te a kabátod vagy-e, vagy az órád? Egyik sem vagy. De a testedet ugyanígy fogalmazod meg. Észrevetted már? Megközelíthetem máshogy is. Gondolkodtál-e már azon, hogy meg tudod fogalmazni azt, hogy mi történik a testedben? Ki az, aki úgy érzi, hogy meg tudja fogalmazni? Hát csak tudod, mikor kell elmenni WC-re, vagy mikor vagy éhes, vagy mikor kell menni aludni, mikor fázol, vagy meleged van. Ki az, aki ezt tudja? Na hát akkor meg tudod fogalmazni, hogy mi van a testedben? Vagy korog a gyomrod, vagy nem? Hol fáj, meg hol nem? Meg tudod fogalmazni? Na most, amikor így megfogalmazod, hogy mi történik a testedben, akkor te a tested vagy-e, vagy az, aki megfogalmazza? Aki megfogalmazza? Ez olyan, mint a külső szemlélője lennél, nem? El tudod ezt fogadni? Na most, ha te a külső szemlélője vagy a testednek, akkor a tested vagy-e? Nagyon jó. Ez már egy eredmény. Túlléptünk a materializmuson. Mert a materialista ember ott tart, hogy ami a testemmel érzékelhető, amit látok, azt hiszem el. Ismerős? Na most a lelkeddel hogy állsz? Meg tudod-e fogalmazni, hogy mit érzel? Hogy milyen indulat, érzelem van vele? Vagy mit akarsz? Vagy mire vágysz? Meg tudod fogalmazni? Jó, néha elvisznek az indulatok, igaz? Vagy az érzelmek. Na, akkor elfelejted megfogalmazni. De meg tudod fogalmazni? Na és amikor megfogalmazod, akkor te a lelked vagy vagy a külső szemlélő, aki megfogalmazza. Na, elfogadjuk? Ki az, aki elfogadja? Ez már nem szorványos jelentkezés. Ha el tudod fogadni, hogy a testedet és a lelkedet kívülről szemléled, akkor kérdésem, hogy te a tested és a lelked vagy-e? Ha eljutsz oda, hogy te nem a tested vagy, akkor túllépted a materializmust. Ha eljutsz oda, hogy te nem a lelked vagy, hanem annak a külső szemlélője, akkor túllépsz az érzelmi ember szintjén is. Jó? Ma a világ nagy része érzelmi szinten működik. Ők az érzelmi emberek, ők az asztrális emberek, ez az asztrál szintünk. Ott vannak a félelmek is, ott vannak az akaratok, a küzdések, nagyon sok minden van ott, és ugye ez hajtja az embereket. Nézz körbe például a tévésorozatokba. Csupa-csupa érzelem. De te nem az vagy, mert ezt már megfogalmaztad. Kérdezem viszont, hogy van még egy elméd is, igaz? Az elme, amiben gondolkodsz. Nem tudom, megfigyelted már, hogy vajon képes vagy-e a gondolataidat megfogalmazni? Hogy min jár az eszed? Mi jutott eszedbe? Mi ötlött föl? Mi ugrott be? Ki az, aki úgy érzi, hogy ő meg tudja fogalmazni, hogy mi zajlik az agyában? Kezeket föl? Wow! Ha ezt meg tudod így fogalmazni, akkor vajon megint az agyad vagy vagy a külső szemlélő? Tehát még az elmédet is képes vagy kívülről szemlélni, a gondolataidat? Ki az, aki úgy érzi, hogy igen? Az azért nem mindenki tette föl, hoppá. Aki az elméjével, a gondolataival azonosul, és az elmében futó mintákkal, mert hogy az elménk, akármilyen furcsa, még a gondolataink is mindig tanult mintákkal dolgoznak, mindig is tanult mintákból működnek. De aki ezt így bemeri vállalni, hogy ő nem ez, mert ezt is kívülről tudja szemlélni, akkor fönnmarad a kérdés, hogy a testeden túllépve a materializmust lépted túl, a lelkeden túllépted az érzelmi embert, most túlléped az intellektust is, tehát az intellektuális szinten is túllépsz. Ez az egyetemek szintje. Jó, az egyetemeken ugye az intellektuális emberek vannak, akik mindent jól el tudnak mondani, hogy működik, de amikor odaállítod az esztergagép elé, akkor már nem tudja. Vagy oda ülteted a mérnököt, hogy akkor most csináld meg, akkor nem tudja. Mert ő csak elméletben működik. Nem tudom, értitek-e?
Na de hogyha te azt mondod, hogy ezt is kívülről szemléled, akkor ki vagy? Tehát nem a tested vagy, nem vagy materialista ember, nem a lelked vagy, nem érzelmi ember vagy, nem is az elméd vagy, nem is intellektuális ember, akkor ki vagy? Na ez az a kérdés, amire általában az emberek ki vannak. De vajon ki vagy? És akkor erre azt mondják egyesek, hogy a lélek. Most léptünk túl rajta, igaz? Na ez az a szó, amiről beszélünk, a szellem. Amit valahogy Magyarországon nem merünk a szánkra venni, és inkább azt mondjuk, hogy spirituális. De kérlek, van magyar szó rá, úgy hívják, hogy szellem. Na ő a fénylényed, ő a külső szemlélő. Tehát kérdezem, volt-e már olyan pillanat az életedben, hogy végig gondoltad, hogy min jár az eszed? Volt. Volt-e olyan, hogy a lelkedet elemezted? Külső szemlélőként, akár megbeszélgettétek, hogy mikor ez történik, milyen érzések jönnek föl benne. Vagy a testi dolgaidat, anyagi dolgokat kielemezted. Volt ilyen az életedben? Vajon akkor mivel azonosultál? Hát a szellemeddel. Értitek ezt? És ha ezt meg tudnánk élni folyamatosan, sőt, a szellemre hallgatva tudnánk minden döntést meghozni, akkor lennénk szellemi emberek. Na ő a spirituális ember. Na ebből van kevés. És a tudatosság pedig azt jelenti, hogy minden egyes tudatszinten tudom, hogy mit csinálok. A testem, a lelkem, az elmém, a szellemem szintjein is, sőt még magasabb szinteken. És ezeket el fogom most mondani. Ezek kerülnek föl erre a táblára, és ahogy fölvezetjük a táblára, abban fog nektek segíteni, hogy mindezt utána gyakorlatba ültessük, illetve a táblán lévő tudatszinteket, ahogy szépen szintenként fölírjuk, abban is fog segíteni, hogy bármilyen jelenséget vizsgálsz majd később az életedben, bármilyen terápiát, bármilyen tant, bármilyen iskolát, bármilyen módszertant, azt is el fogod tudni helyezni a táblázatba, hogy azt mire tudod használni, melyik tudatszint kezelésére, rendbetételére tudod használni. Jó? És ez itt a nagy dolog. És még egy gondolat. Ez volt a bevezetés, de azzal zárnám, azzal a gondolattal, hogy ezekkel a kérdésekkel az emberiség mindig is foglalkozott. Azzal a kérdéssel, hogy azt a külső szemlélőt beazonosítsa. Mindig is foglalkozott. A tudomány szintjén a filozófia, vagy épp a pszichológia, vagy a parapszichológia, extrapszichológia, de foglalkozott vele az összes ezotérikus és spirituális tanítás és kör is, valamint foglalkozott vele mindig a vallások világa is. És ha körbenézel, mégsem a boldog emberekkel van tele ez a föld. Vajon miért? Jézus ugyanazt, amit én itt elmondok, elmondta. Mohamed is elmondta. Elmondta Buddha is, Krisna is, és még sorolhatnék sokakat. Jó 10 000 éve vannak ilyen guruk, akik elmondják mindig újra, meg újra, meg újra. És miért nem boldog az emberiség? Miért nem éli ezt? Ennyi. Kimaradt az, és arról a hangsúly mindig eltűnt, hogy egy egyéni munka, egy egyéni fölkészülés és sok gyakorlás útja vezet oda, hogy a szellemeddel azonosulj. Mert erre képes a tested, a lelked és az elméd, hogy átadja a stafétát a szellemnek. És ez, ha megtörténik, onnantól te az erényekben, az egészségben, a boldogságban tudsz élni. És sajnos nagyon sok vallás, nagyon sok hamis tanítás, nagyon sok ködösítés ezeket a fogalmakat úgymond elvette magának, mint ha csak ő neki lenne joga. De az igazság, inkább így mondom, a valóság az, hogy mindenféle vallástól, mindenféle izmustól, mindenféle irányzattól független az emberi
testbe programozott, a lélekbe és elmébe programozott állandó vágy és sürgetés van, amikor önmagunkat keressük, azért, hogy eljussunk a szellemhez.